Én kicsi vagyok, ezt már harmadszor veszek, már negyedszer veszem, már vele ideg. Már vele ideg. És már elfelejteni, egy kicsi a kód. Egy logo, köszönjük, hogy bemutatod a címünket. Nagyon kis Bamosland jó témám. Közben viszem magam vissza a videós, ahol focizunk, tömények, szék. Van megint. Bocsánat, de mindjárt itt lesz a kicsike. Ott van a kicsike. Ennyi. Ott van a kicsike. Itt van a bringa. Jó, nem? Kulcsok. Mindjárt. Hát itt is vagyunk. Itten vagyunk, és megyünk. Nem tudom, miért beszélek így, de mindegy. Úgy lássátok is. A mai téma pedig az lesz, hogy én csak hetente tudok négy videót csinálni. Ez lesz a téma, ami sok videós van úgy vele, hogy nem olyan egyszerű az a videózás. Nem tudok, bocsánatot kívánok, hangosabbakkal akarok beszélni. Nem olyan egyszerű, mert van valami első és legnagyobb példa, ugyebár sokszor az, hogy nincsen témád nincsen, akkor helyezünk témát, akkor a anyukád ugyebár elkem a testvérem is van, és anyukám is, akkor veszel fel a videót, lejártál. Még ez is most fog állni, ahol van át. Na behegy a szobámba, néha nézetik meg. Na, és ha lenne nekik, akkor a videó sem nehezebb, mert hát értitek? Nem, ez is jár. Na, és a lényeg az, hogy ez. És ha van helyed minden téma, és ezt a videót már leforgattad, felvetted, minden is jó lett, akkor ezt a videót össze is kell vágni. Nem? Nem olyan jó, mert összehágni egy videót bizony nem nehéz. Nem egyszerű. Mondjuk föltölteni már egyszerű, de hát összevágni azt azért nehéz. Én ami vágó programot használom, és ezt fel is ajánlani, az újzatokat, ilyen köztő videósokat, telefonnal videózat, Kine Master. Van benne nagyon sok fotoféle, de a legeslegelsőre kell. És igen, és arra azt töltsétek le. Elején nem tudtam, hogyan kell vele összevágni programokat. Nem tudtam vele semmit, de aztán megtudtam, és kiderült, hogy nagyon jó program, úgyhogy így csak leállítom. Majd amint lesz háttérkép felvenni programom, azon nyomba csinálok róla egy videót, hogy hogyan is kell vele vágni videókat. Na mindenek megvan. Kitöltöd, hogy megint csak egy jó fél napba beletettük, hogy milyen hosszú videókat csinálsz, ugye? Hát, hogy mondjam, hát
elkerülhető jogvédők ilyenek. Nincs a copyright. Aztán még egy jó hosszú idő, míg azt feltölti az egész. De ha fönt van, akkor is kikerült a világhálóra, mi szívvel látjuk a helyzet, hogy ne kerüljünk ki világhálóra, és csak privátból egy. Ha minden jól megy, akkor már minden faszat. Nem akartam, hogy jöjjenek, nézzenek, hülyék. Letek. Menjünk, jaj. Na hát szerintem az mivel nagyon lett valami hosszú, de hát nem tudom mire. Nézzétek a utat. Lássátok, akkor nézzétek az utat, hogy kell itt menni. Lássátok. Ilyen a Tájfalon az út. Ilyen utak vannak Tájfalon. Szép utak. Tényleg nagyon szeretem járni. Tényleg, én szeretek nagyon. Jó munkát csinált. Én már tudom, hogy 3 év már ilyen itt az a játék van. 3 és fél, már vannak még több is. Tényleg imádok a többet, ez olyan nagyon jó. Tényleg, ez a út is nagyon jó. Igen, látszik, kicsit ütött kopott, de hát ez jó út. Nincs habban. Én itt ezen a részen csak dicsérni tudom rá, és munkálják. Mert itt tényleg nagyon szép munkákat csináltuk. Tényleg, nézzétek. Ez szépen megcsináltak. Csak dicsérni. Vannak, akik nem vannak vele, de én ezek ellen vagyok. Na hát a város munkáljon, lettek jobban. De már nem tudom, miről kéne beszélni. Na majd valami lesz. Majd beszélünk valamit. Jó, hát ennyi ez a videó. Ennyi. Tényleg, nagyon nagy.